Arthur Conan Doyle. A nyomorék. Egy nyári éjszaka, néhány hónappal a házasságom után a kandallónál üldögéltem, az esti pipadohányomat szívtam, és egy regénnyel a kezemben szunyókáltam, mert a napom elég fáradtságos volt. Feleségem már felment a hálószobába, és a kapu bezárásának hangjai azt is elárulták, hogy a cselédek is nyugovóra tértek. Felálltam, kivertem a hamut a pipámból, és egyszerre csak megszólalt a csengő. A fali órára pillantottam. 3:4:12. Látogató már nem lehet ilyen. Későn. Akkor hát beteg, és valószínűleg az egész éjszakámat igénybe fogja venni. Savanyú képpel mentem ki az előszobába, és kinyitottam az ajtót. Legnagyobb ámulatomra Sherlock Holmes állt a küszöbön. Kedves Watson, mondta, reméltem, hogy nem jövök későn, és még ébren találom. Jöjjön be, kedves barátom. Látom, hogy meglepődött. Nem is csodálom. De azt hiszem, meg is könnyebbült egy kicsit a lelke. Még most is azt az arcadia keveréket szívja, amit legénykorában. Ezt a bolyhos hamut itt a kabátján el sem lehet téveszteni. Látszik magán, Watson, hogy megszokta az egyenruhát. Nem is fogják igazi civilnek tartani, amíg a kabátja ujjába gyűri a zsebkendőjét. Be tud fogadni ma éjszakára. Örömmel. A múltkor azt mondta, hogy egy vendégférfi számára van helye, és a fogas, a kalaptartó elárulja, hogy nincs férfi vendéga. Háznál. Boldog vagyok, ha marad. Köszönöm. Keresek egy üres akasztót. Sajnálattal tapasztalom, hogy szerelő járt a háznál. Ez rosszat jelent. Csak nem a csatornahálózat. Nem a gáz. Értem. A bakancs szögei két helyen is megkarcolták a linóleumot, éppen ráesik a fény. Köszönöm, már vacsoráztam a Waterloo pályaudvaron, de szívesen elszívnék egy pipát magával. Odaadtam neki a dohányos zacskót. Leült velem szemben, és egy darabig csendben szívta a pipáját. Tisztában voltam vele, hogy valami fontos ügy hozhatta ide ilyen késői órán, és türelmesen vártam, hogy belekezdjen a mondókájába. Látom, hogy elég sok dolga van mostanában, mondta, és figyelmesen végignézett rajtam. Igen, elég. Fáradtságos napom volt, feleltem. Lehet, hogy ez a maga szemében gyerekes dolog tettem hozzá, de fogalmam sincs róla, hogyan következtette ki. Holmes kuncogott. Előnyös helyzetben vagyok, kedves Watson, mondta. Ismerem a szokásait. Ha kevés beteget kell meglátogatnia, gyalog szokott menni, ha sokat, kocsin. Látom a cipőjén, hogy jár benne, de mégsem piszkos, vagyis elég sok dolga volt hozzá, hogy a kocsit megszavazza magának. Nagyszerű. Kiáltottam. Egyszerű, felelte. Vannak pillanatok, amikor csodálatosnak tetszik az ilyen következtetés, mert a hallgató nem vette észre azt a kicsiséget, ami az egész következtetés alapja. De ezt, kedves barátom, a maga történetkéinek egyikéről másikáról is elmondhatjuk. Mert maga az összes tények birtokában van, és néhányat közülük felettébb erkölcstelen módon sosem árul el. Az olvasónak. Én is abban a helyzetben vagyok most, mint a maga olvasói. Ritkán teszi ilyen különleges ügy próbára az ember eszét, már is sok szálát a kezemben tartom, de egy-két szál még hiányzik hozzá, hogy kidolgozhassam az elképzeléseimet. De nem sokáig fog hiányozni, Watson, nem sokáig. Felcsillant. A szeme, sovány arca is kipirult egy kicsit. Egy pillanatra fellebbent a mohó, érdeklődő természetét elrejtő fátyol, de csak egy pillanatra. A következő másodpercben már megint mozdulatlan volt az arca, akár csak egy részbőrűé, nem csoda, ha sokan inkább gépnek tartották, mint embernek. Ennek az ügynek akadnak érdekes vonásai, mondta. Talán azt is mondhatnám, hogy felettébb érdekes vonásai. Már foglalkoztam a dologgal, és úgy érzem, hogy a megoldás elérhető, közelre került. Ha elkísérne erre az utolsó néhány lépésnyi útra, nagy segítségemre lehetne. A legnagyobb örömmel. Akár Aldershotba is eljönne velem holnap. Jackson. Bizonyára hajlandó átvenni a betegeimet. Kitűnő. A 11:10-es vonattal szeretnék indulni a Waterloo pályaudvarról. Akkor épp elég időm van még. Ha nem álmos, elmondanám, mi történt eddig, és mit kell még megtenni. Álmos voltam, amíg maga meg nem jött.
most már egy csöppet sem vagyok álmos. Amennyire tudom, tömören mondom el a történetet, de semmi fontosat nem hagyok el belőle. Elképzelhető, hogy olvasott már az esetről. Berkeley ezredesnek, a Royal Mallows gyalogezred parancsnokának állítólagos meggyilkolása ügyében nyomozok Aldershotban. Nem hallottam az ügyről. Egyelőre nem vert föl nagy port, legföljebb Aldershotban, és csak 2 nappal ezelőtt történtek meg maguk az események. A következőkről van szó. A Royal Mallows gyalogezred az angol hadsereg egyik leghíresebb írezrede. Csodálatosan helytált mind a Krímben, mind az indiai lázadás idején, és azóta is minden elképzelhető alkalomkor kitüntette magát. Hétfő estig James Berkeley volt a parancsnoka, egy derék öreg katona, aki közvitézként kezdte. Az indiai lázadás idején tanúsított hősiességéért nevezték ki tisztnek, és végül a parancsnoka lett annak az ezrednek, ahol hajdan közvitézként a vállára vette a puskát. Berkeley ezredes őrmester korában nősült meg, Nancy Devoy kisasszonyt, az ezred akkori zászlótartó őrmesterének lányát vette feleségül. Gondolhatja, hogy volt is egy kis társadalmi feszültség, amikor ez a fiatal pár magasabb polcra emelkedett, mert még fiatalok voltak mind a ketten. De úgy látszik, könnyen beleilleszkedtek új szerepükbe, mert Mrs. Barclayté, mint hallom, nagyon megszerették az ezred tisztikarához tartozó hölgyek, a férjét pedig a tisztársai. Hadd tegyem még hozzá, hogy az asszony nagyon szép volt, sőt még ma, 30 évi házasság után is figyelemre méltó jelenség. Berkeley ezredes családi élete rendkívül boldognak volt mondható. Murphy őrnagy, akitől értesüléseim java részét szereztem, azt állítja, hogy férj és feleség közt soha semmiféle nézeteltérés nem volt. Az a véleménye, hogy Berkeley nagyobb odaadással csüngött a feleségén, mint az asszony Barclayen. Az ezredes valósággal rosszul érezte magát, ha egy napra el kellett válnia a fele ségétől. Az asszony is hűségesen ragaszkodott az urához, de nem volt ilyen tolakodóan szenvedélyes. Mindent összevéve őket tartották az ezredben az ideális középkorú házaspárnak. Semmi sem volt a kapcsolatukban, ami előrevetíthette volna a későbbi tragédia árnyékát. Berkeley ezredes jellemében voltak furcsa vonások. Általában kéménykötésű, jókedélyű öreg katonának ismerték, de néhányszor elárulta, hogy nem egészen idegen tőle az erőszakosság, a bosszúállás. Egyéniségének ezt az oldalát azonban sohasem fordította a felesége felé. Murphy őrnagy még egy dolgot figyelt meg, és ezt az 5 tiszt közül, akikkel beszélgettem, 3-an megerősítették, az ezredesen időnként valamiféle levertség lett úrrá. Murphy őrnagy azt mondta, hogy néha az asztalnál, a jókedv és a tréfálkozás tetőpontján egyszerre csak lehervadt az ezredes arcáról a mosoly, mintha valami láthatatlan kéz törölte volna le. Ilyenkor napokra gyászosan rossz kedve lett. Tisztársainak megfigyelése szerint az ezredes jellemében ez volt az egyedüli szokatlan vonás, és valami babonás hajlandóság. Babonás volt a leginkább, abban nyilatkozott meg, hogy nem szeretett egyedül maradni kivált sötétben. Sok megjegyzésre és találgatásra adott alkalmat, az ezredes nagyon is férfias természetének ez a gyermeteg vonása. A Royal Mallows gyalogezred első zászlóalja a hajdani 117. ezred évek óta Aldershotban állomásozik. A nőstisztek nem a laktanyában laknak, az ezredes maga az északi tábortól mintegy fél mérföldnyire lakik egy Lacine nevű villában, mindig is itt lakott. A ház parkban van, de nyugatról alig 30 lépésre esik az országúttól. Egy kocsis és 2 szobalánya személyzete. Nem is lakik más a Lacine villában, csak ők meg a gazdáik, mert Barclayéknek nincs gyerekük, és nem szoktak háló vendégeket fogadni. Most pedig térjünk rá a Lacine villában hétfő este 9 és 10 között történt eseményekre. Mrs. Berkeley római katolikus, és tevékenyen részt vett a Szent György Jótékonysági Egyesület munkájában, amely a White Street-i kápolna mellett működik, és a szegényeket látja ellevetett ruhával. Az egyesület hétfőn este 8 órakor tartott gyűlést, Mrs. Berkeley nagyon sietett a vacsorával, hogy részt vehessen rajta.
A kocsis hallotta, hogy induláskor valami érdektelen dolgot mondott a férjének, és azt is mondta, hogy nem sokára otthon lesz. Aztán beszólt a szomszéd villában lakó Miss Morrisonért, és együtt mentek el a gyűlésre. A gyűlés 40 percig tartott. Mrs. Barclay a szomszéd villa kapujában elköszönt Miss Morrisontól, és 9:10-kor már otthon is volt. Az a szoba, amit nappalinak használnak a Lacine villában, az útra néz, nagy üvegajtaja a gyepre nyílik. Ez a gyep 30 lépés széles, az úttól csak egy alacsony kőfal meg a vaskerítés választja el. Mrs. Barclay ebbe a szobába ment, mikor hazatért. A szobát este ritkán használták, a redőny nem is volt leeresztve. Mrs. Barclay meggyújtotta a lámpát, csengetett Jean Stewartnak, a szobalánynak, kérte, hogy vigyen be neki egy csésze teát. Mindez nagyon szokatlan volt. Az ezredes az ebédlőben üldögélt, hallotta, hogy megérkezett a felesége, és bement hozzá a nappaliba. A kocsis látta, hogy átmegy az előcsarnokon, és belép a szobába. Senki sem látta többé élve. A kért teát 10 perc múlva hozták is, de mikor a szobalány az ajtó felé közeledett, meglepődve hallotta, hogy az úr és az úrnő veszekszik. Kopogott, de senki sem felelt neki, megpróbált benyitni, de az ajtót belülről bezárták. Visszaszaladt a konyhába, természetesen mindent elmondott a másik lánynak. Most már a kocsissal 3-asban jöttek fel az előcsarnokba, hallgatták az egyre hevesebb szóváltást. Csak 2 hangot hallottak, az ezredesét és a feleségéjét. Egybehangzóan azt állítják, hogy Barclay halkan és szaggatottan beszélt, egyikük sem értette, mit mond. Az úrnő annál indulatosabb volt, és mikor kiabálni kezdett, minden szavát érteni lehetett. Te gyáva! Egyre csak ezt kiabálta. Mit csináljak? Add vissza az életemet. 1. Pillanatig se zevo kikivaj levegdveleid. Tegvá, ilyeneket. Mondott, aztán hirtelen felkiáltott, felhördült az ezredes, zuhanást lehetett hallani, és az asszony fülsiketítő sikoltását. A kocsis tudta, hogy valami rettenetes dolog történt, nekirohant az ajtónak, megpróbálta betörni, bentről pedig egyre hallották az asszony sikoltozását. Az ajtó nem engedett, a lányok pedig annyira meg voltak ijedve, hogy nem tudtak segíteni a kocsisnak. Az ember gondolt egyet, kiszaladt, megkerülte a házat. A gyepre nyíló ajtóhoz sietett. Az ajtó egy szárnya nyitva volt, azt mondják. Nyáron nyitva szokott lenni, a gyep felől könnyen bejuthatott a szobába. Az asszony már nem sikoltozott, eszméletlenül feküdt a heverőn, a szerencsétlen ezredes pedig egy vértócsában, holtan a lába egy karossék oldalába akadva, a feje a kandallórát sarka mellett. A kocsis látta, hogy a gazdáján már nem segíthet, és természetesen azonnal ki akarta nyitni az ajtót. De váratlan és megmagyarázhatatlan nehézségbe ütközött. A kulcs nem volt az ajtóban, sőt nem volt sehol sem a szobában. Megint a kertre nyíló ajtón ment ki, rendőrt és orvost hívott, és velük tért vissza a szobába. Az asszonyt, aki még akkor is eszméletlen volt, és akit alapos joggal gyanúsíthattak, a szobájába vitték. Az ezredest lefektették a heverőre, és gondosan megvizsgálták a szomorú eset színhelyét. A szerencsétlen ezredes halálát egy tompa fegyvererősütése okozta. Fején hátul egy körülbelül 2 üvelyknyi zúzott sebet találtak. A fegyvert nem kellett sokáig keresni. A holttest mellett egy csontfogantyújú faragott kéményfa fügykös hevert. Az ezredesnek gazdag fegyvergyűjteménye volt, sok országban hadakozott, a rendőrség véleménye szerint ez a bajtis hadizsákmány lehetett. A cselédek azt mondják, hogy a botot sohasem látták, de annyi különös fegyver van a házban, hogy talán csak nem vették észre. Más fontos dolgot nem találtak a rendőrök a szobában, sőt megmagyarázhatatlan módon a kulcsot sem találták meg sem Mrs. Barclaynél, sem az áldozatnál, sem másutt. Az ajtót végül is egy aldersoti lakatos nyitotta ki. Így álltak a dolgok, Watson, amikor kedden reggel Murphy őrnagy kérésére lementem Aldersotba, hogy a rendőrök segítségére legyek. Elismerheti, hogy az eset így. Sem érdektelen, de csak hamar olyan dolgokra bukkantam, amelyek elárulták, hogy az ügy sokkal szövevényesebb, mint első látásra gondolná az ember.
A szoba átvizsgálása előtt kihallgattam a cselédeket, de csak azt tudtam meg tőlük, amit már elmondtam. Csak Jean Stewart, a szobalány említett valami figyelemre méltót. Talán emlékszik még rá, hogy a lánya veszekedés hallatára visszaszaladt a konyhába, és harmadmagával tért vissza. Amikor még egyedül volt az ajtóban, vallomása szerint a gazdái halkan beszéltek, alig hallott valamit, inkább a beszédmódjukból, mint a szavaikból állapíthatta meg, hogy veszekednek. Addig-addig faggattam, amíg eszébe nem jutott valami. Az úrnője kétszer is azt mondta hangosan, hogy David. Ez a név nagyon fontos. Elvezethet bennünket a hirtelen veszekedés okához, hiszen az ezredes neve mint. Tudja, James volt. Mind a cselédségre, mind a rendőrségre nagy hatást gyakorolt valami, mégpedig az ezredes eltorzult arca. Beszámolójuk szerint emberi arcon a rémület és borzalom szörnyűbb kifejezését elképzelni sem lehet. Olyan rémületes látvány volt, hogy többen is elágyultak, mikor megnézték. Biztos volt, hogy az ezredes előre látta végzetét, és hogy ez irtózatos félelemmel töltötte el. A rendőrség elképzelésébe mindez pontosan beleillett. Az ezredes látta, hogy a felesége meg akarja ölni. Nem számít, hogy a seb hátul volt a fején. Elfordult, hogy a végzetes csapást elkerülje. Az asszonytól semmit sem tudtunk meg, a hirtelen támadt idegláz miatt beszámíthatatlan. A rendőröktől megtudtam, hogy Miss Morrison, aki aznap este Mrs. Berkeley társaságában volt, semmiféle felvilágosítást nem tudott adni róla, mi lehetett az ezredesné haragjának az oka. Ezeket szedegettem össze, Watson, jó néhány pipát elszívtam fölöttük. Megpróbáltam a fontosabb tényeket különválasztani a lényegtelenebbektől. Vitathatatlanul a kulcs eltűnése az ügy legjelentősebb és legtöbbet sejtető pontja. A szobában a legalaposabb kutatásra sem került elő. Nyilvánvalóan valaki elvitte. De sem az ezredes, sem a felesége nem vihette el. Ez világos. Vagyis egy harmadik személy is járt a szobában. Ez a harmadik ember csak a kertre nyíló ajtón juthatott be. Úgy gondoltam, hogy a szoba és a gyepát kutatása talán nyomra vezet, elárul valamit erről a rejtélyes alakról. Ismeri a módszereimet, Watson. Ebben a kutatásban valamennyit végigpróbáltam. Találtam is nyomokat, de másmilyeneket, mint amire számítottam. Volt egy ember a szobában, az útról jött a gyepen keresztül. Öt nagyon tiszta. Lábnyomát találta meg egyet az úton, ott, ahol átmászott az alacsony kőfalon, kettőt a gyepen, és két halvány nyomot a kertre nyíló ajtó közelében a padlón. A gyepen valósággal átszáguldott, mert a lábujja sokkal mélyebbre nyomódott, mint a sarka, de nem is az ember döbbentett meg. A társa, Holmes. Egy nagy darab selyempapírt húzott ki a zsebéből, és gondosan kiteregette a térdére. Mit tud megállapítani belőle? Kérdezte. A papíron valamilyen kisállat lábnyomait lehetett látni. 5 kis kerekfolt volt minden nyom, mondjuk, akkora, mint egy kávéskanál, ráadásul az állatnak hosszú karmai lehettek. Kutya, mondtam. Sohasem hallottam olyan kutyáról, amelyik felszalad a függönyön. Ez pedig felszaladt, megtaláltam a nyomait. Talán majom. A majom nyomai másfélék. Hát akkor mi lehet? Nem. Kutya, nem macska, nem majom, sőt nem valamilyen ismerős állat. Megpróbáltam a méreteiből kiszámítani. Itt van 4 nyom. Itt mozdulatlanul állt. A hátsó lábai 15 hüvelykre vannak a mellső lábaitól. Adjuk hozzá a nyak, a fej hosszát. Az állat hossza 2 láb lehet, ha farka van, annyival több. De nézzük meg a többi méretet is. Az állat szaladt, láthatjuk a lépése hosszát. Alig 3 hüvelyk. Ez arra val, hogy az állat hosszú. És a lába nagyon rövid. Sajnos olyan óvatos volt, hogy a szőréből nem hagyott nekünk mutatóba, de az alakja olyan lehetett, amilyenről az imént beszéltem. A függönyre fel tud szaladni, és ragadozó. Honnan tudja? Onnan, hogy felszaladt a függönyre. Az ablakban egy kanári kalitkája van. Meg akarta fogni a madarat. Milyen állat lehetett? Ha ezt tudnánk, mindjárt közelebb lennénk az ügy megoldásához. Valami menyét, vagy hermelinféle lehet, de ekkora menyétet még nem láttam. És mi köze volt a bűntényhez?
Ezt sem tudhatjuk. De azért sok mindent megtudtunk. Tudjuk, hogy egy ember az utcáról felfigyelt Barclayék veszekedésére. A redőnyök nem voltak leeresztve, és a szobában égett a lámpa. Tudjuk, hogy átszaladt a gyepen, bement a szobába, hogy vele volt ez a különös állat. És vagy leütötte az ezredest, vagy az ezredes úgy megijedt tőle, hogy hanyat vágódott, és beverte a fejét a kandallórácsba. És tudjuk végül azt a furcsa tényt is, hogy a behatoló idegen magával vitte a kulcsot. A maga kutatásának eredményeitől még kuszább lett ez az ügy, mondtam. Igen, bebizonyosodott, hogy nem olyan egyszerű, ahogy eleinte gondolták. Végig gondoltam a dolgot még egyszer, és arra a megállapításra jutottam, hogy másképp kell folytatnom a munkát. De igazán nem szeretném feltartani, Watson. Elmondhatom mindezt holnap, utazás közben. Ahhoz minden esetre túl sokat mondott, hogy most félbeszakítsa. Biztosra vehetjük, hogy amikor Mrs. Barclay este 7:30 elment hazulról, a legjobb viszonyban volt a férjével. Soha nem volt látványosan szeretetteljes, ezt azt hiszem. Mondtam is róla, de barátságosan beszélgetett az ezredessel, a kocsis. Vallomásából tudjuk. Azt is biztosra vehetjük, hogy hazatérve egyenesen abba a szobába ment, ahol a férje sohasem szokott este tartózkodni. Teát kért, ahogy a zaklatott hölgyek tenni szokták, és végül, mikor a férje bement hozzá, hevesen a szemére lobbantott valamit. 7:30 és 9 között tehát történt valami, amitől megváltoztak férje iránti érzései. Miss Morrison ez alatt a 1,5 óra alatt mindvégig vele volt. Nyilvánvaló tehát, hogy minden tagadása ellenére tud valamit a dologról. Első gondolatom az volt, hogy az öreg katona és a fiatal lány bizalmas kapcsolatban lehetett, és a lány elárulta ezt Mrs. Barclaynek. Ez megmagyarázná, miért tért haza az asszony indulatosan, és miért mondja a lány, hogy semmi sem történt. Azokkal a szavakkal sincs ellentétben, amelyeket a cselédek hallottak a szobából, de ellene szól a David név említése az ezredesnek felesége iránt érzett heves szeretete, hogy ne is említsük a másik férfi szomorú végű behatolását a szobába, bár az is lehet, hogy ez a korábban történtekkel semmiféle kapcsolatban sincs. Minden lépés meg kellett gondolni, de végül inkább arra hajlottam, hogy az ezredes és a lány közt nem volt semmi. Meg voltam viszont győződve róla, hogy Miss Morrison tud valamit, miért gyűlölte meg Mrs. Barclay a férjét. Azt tettem, amit tenni kellett. Elmentem Miss Morrisonhoz, megmagyaráztam neki, honnan tudom, hogy milyen titok birtokába jutott, és hogyha nem tisztázzuk a dolgot. A barátnőjét főben járó bűnnel vádolva bíróság elé fogják állítani. Miss Morrison kicsi, törékeny, ilyet szemű, szőke lány. De megvan a magához való esze. Végighallgatott, aztán egy ideig csendben ült, gondolkozott, majd hirtelen elszánta magát, határozottan felém fordult, és igen érdekes vallomást tett. A maga kedvéért egy kissé rövidebbre fogom. Megígértem a barátnőmnek, hogy nem beszélek a dologról, kezdte Miss Morrison, és az ígéretet illik megtartani. De ha ilyen súlyos dologgal vádolják, és ő nem tud védekezni a betegsége miatt, én pedig segíthetek rajta, úgy érzem, felmenthetem magam a hallgatási kötelezettség alól. Elmondom pontosan, mi történt hétfőn este. 8:45 tájban jöttünk vissza a White Street-i missziós házból. Utunk a Judson Streeten, ezen a nagyon csöndes utcácskán vezetett keresztül. A Judson Streeten csak egy lámpa van, bal kéz felől. És amikor a lámpához értünk, egy hajlott hátú ember jött szembe velünk, egy zsinegre. Kötött dobozfélét cipelve a vállán. Nyomorék volt, a feje lógott, a térde görbe volt. Amikor elmentünk mellette, ránk emelte a tekintetét, hogy a lámpa fényében megnézzen bennünket. Egyszerre csak megállt, és ijesztő hangon megszólalt. Istenem, ez Nancy. Nem. Mrs. Barclay olyan fehér lett, mint a fal, ha a nyomorék elkapja, összeesik. Rendőrért akartam kiáltani, de meglepetésemre Mrs. Barclay nagyon udvarias hangon felelt ennek az alaknak. Azt hittem, Henry, hogy 30 éve halott vagy, mondta reszkető hangon. Az is vagyok, mondta az ember, és rettenetes volt hallani, hogyan mondta. Sötét és ijesztő ábrázata volt, és álmomban is látom, hogy villogott a szeme.
A haja és a pofaszakálla őszes volt, az arca összeaszott, ráncos, mint a fonnyadt alma. Menj csak! Előre, kedvesem, szólt hozzá Mrs. Barclay. Szeretnék ezzel az emberrel beszélni. Ne félj semmitől. Iparkodott nyugodtan beszélni, de még akkor is halálsápadt volt, és úgy remegett a szája, hogy alig tudott megszólalni. Megtettem, amire kért, ők pedig néhány percig beszélgettek. Aztán Mrs. Barclay égő szemmel megindult felém, és a nyomorék csak állt a lámpaoszlop tövében, az eget fenyegette az öklével, mintha elment volna az esze. A barátnőm egy szót sem szólt, míg a kapuhoz nem értünk, akkor aztán megfogta a kezem, úgy kérte, hogy ne beszéljek senkinek se arról, ami történt. Régi ismerősöm, de lecsúszott, mondta. Megígértem, hogy hallgatni fogok, ő megcsókolt, azóta nem láttam. Ez a teljes igazság. A rendőröknek azért nem mondtam el, mert nem tudtam, milyen veszedelemben forog. Legkedvesebb barátnőm. Tudom, hogy neki csak használhat, ha kiderül az igazság. Így szólt a vallomása, Watson, és gondolhatja, olyan volt, mint fénysugár az éjszakában. Az összefüggéstelen elemek a helyükre kerültek, és megsejtettem, hogyan is történhetett minden. A következő lépésem az volt, hogy megkeressem az embert, aki Mrs. Barclayre ilyen végzetes hatást gyakorolt. Ha még Aldershotban van, gondoltam, nem lesz nehéz dolgom. Majdnem mindenki katona arrafelé, és egy nyomorékot mindenki észrevesz. Egyálló napig jártam az emberem után, és este, Watson, ma este megtaláltam. Henry Wardnak hívják, abban az utcában lakik, ahol a hölgyek találkoztak vele. 5 pár óta van Aldershotban. Nyilvántartási hivatalnoknak mondtam magam, és nagyon érdekes beszélgetést folytattam emberünk háziasszonyával. Henry Wood szemfényvesztő és mutatványos, kantinról kantinra jár esténként, szórakoztatja a katonákat. Valamilyen állatot cipel a dobozában, a háziasszony tagadhatatlanul tart is tőle, hiszen sohasem látott még ilyet. Szerinte valamilyen mutatványhoz van szükség rá. Ennyit mondott a derékasszony, és még azt is, hogy csoda, hogy ez az ember él, annyira meg van nyomorítva, és néha furcsa idegen nyelven beszél, és 2 pár óta éjszakánként nyögő és sír a szobájában. Pénzügyekben nagyon megbízható, bár a foglalóba adott pénz közt volt egy hamis 2 csillinges, mondta az asszony. Meg is mutatta a pénzt. Egy indiai 1 rúpiás volt, Watson. Hát itt tartunk, kedves barátom, és most már azt is tudhatja. Miért van szükségem magára? Nyilvánvaló, hogy ez az ember követte a hölgyeket, az ablakon keresztül szemtanúja volt az asszony és a férje összecsapásának, berohant, és a dobozban tartott állat elszabadult. Ezt tudjuk. És ő az egyetlen ember, aki pontosan elmondhatja nekünk, mi történt abban a szobában. Ki akarja kérdezni? Természetesen méghozzá tanú jelenlétében. És én lennék a tanú. Ha megtenné a kedvemért. Ha az emberünk tisztázza magát, rendben van. Ha nem beszél, nem tehetünk egyebet, letartóztatási parancsot kérünk ellene. És gondolja, hogy holnap meg is találjuk. Magától értetődik, hogy megtettem a szükséges óvintézkedéseket. Egy Baker Street-i fiú tartja szemmel, bárhova menne is, követni fogja. Holnap a Judson Street-en találkozunk vele. De ha még most sem engedem lefeküdni, Watson, akkor én vagyok az igazi bűnös. Délben a tragédia színhelyére érkeztünk, és barátom azonnal a Judson Streetre vezetett. Bármennyire palástolta is az érzelmeit, láttam rajta, hogy folytott izgalomban ég, én pedig a vadászat és a szellemi sport gyönyöreivel egyszerre kecsegtető érzést éreztem, mint mindig, ha részt vehettem Sherlock Holmes nyomozásában. Ez az az utca, mondta Holmes, mikor egy emeletes téglaházakkal szegélyezett rövid utcácskába kanyarodtunk. És itt van maga Simpson is. Otthon van, Holmes úr, kérem, mondta egy kis utcagyerek hozzánk szaladva. Jól van, Simpson, mondta Holmes, és megsimogatta a fejét. Jöjjön, Watson, ez az a ház. Beküldte a névjegyét, azt írta rá, hogy fontos dologról szeretne beszélni vele, és néhány pillanat múlva találkoztunk is az emberünkkel. Meleg volt, de ez a férfi mégis a tűz előtt kuporgott. Olyan volt a szoba, mint a kemence. Végkép és leírhatatlanul elnyomorodva, kifacsart tagokkal ült a székében, de felénk forduló
Arcán láttam, bármilyen füstös és barázdált volt is, hogy hajdan nagyon szép lehetett. Gyanakodva vetette ránk sárgás szemét, és egyetlen szó nélkül 2 székre mutatott. Mr. Henry Wood Indiából, ha nem tévedek, kezdte Holmes barátságosan. Berkeley ezredes halála ügyében kerestem fel. Mit tudhatnék én róla? Éppen. Erre vagyok kíváncsi. Tudnia kell, hogy ha nem tisztázódnak a dolgok, régi ismerősét, Mrs. Barclay gyilkosság vádjával bíróság elé fogják állítani. Emberünk ijedten összerázkódott. Nem tudom, kik maguk, mondta, és honnan tudják, amit tudnak, szóval esküdjenek meg rá, hogy igaz, amit az előbb mondtak. Csak azt várják, hogy magához térjen, nyomban le fogják tartóztatni. Szent Isten! Maguk rendőrök. Nem. Akkor mi közük a dologhoz? Kötelességünk kideríteni az igazságot. Becsületszavamra, az az asszony. Ártatlan. És maga bűnös. Nem vagyok. Ki ölte meg James Berkeley ezredest? Az isteni gondviselés ölte meg. De jegyezzék meg, ha én vertem volna szét a fejét, és meg akartam tenni, akkor is csak azt kapta volna, amit megérdemel. Ha a lelki furdalás nem végzett volna vele, lehet, hogy a kezemen száradna a vére. Elmondjam az egész történetet. Miért? És ne mondanám el, nincsen benne semmi, amit szégyelnem kellene. Hogy is volt, uram? Itt ülök a púpos tevére emlékeztető hátammal, a ferdére nyomorított bordáimmal. Pedig valaha Henry Wood tizedes volt, a 117. Gyalogezred legcsinosabb katonája. Indiában táboroztunk akkoriban egy Purtell nevű helyen. Berkeley, aki most halt meg, abban a században volt őrmester, amelyikben én is szolgáltam, az ezred szépe pedig és a világ legkülönb teremtése Nancy Devoy volt, a zászlótartó őrmester lánya. 2 szerették, de ő csak egyet szeretett. Lehet, hogy kinevetnek, ha meghallják, hogy a szépségemért szeretett engem, aki itt kuporgok nyomorultan a tűz előtt. Engem szeretett, de az apja azt akarta, hogy Barclayhez menjen. Feleségül. Én meggondolatlan voltam, nagyszájú, ő meg jól nevelt, már akkor látszott, hogy tiszt lesz belőle. De a lány csak hozzám húzott, és talán meg is kaptam volna, ha ki nem tör az indiai lázadás, ha el nem szabadul a pokol az országban. Az ezredet egy félüteggel, egy 100 szikk katonával és jó sok polgári személlyel meg asszonynéppel együtt körülzárták. 10 000-en ostromolták Purtejét, mohón vártak, mint a kutya a patkányjuk előtt. A második héten már fogytán volt a vízünk, és nem tudtuk. Összeköttetésbe tudunk-e lépni Neil tábornok hadoszlopával, amelyik felénk közeledett. Csak benne bízhattunk, mert mi a gyerekekkel és asszonyokkal nem törhettünk ki. Önként jelentkeztem, hogy kiszököm és elmondom a tábornoknak, milyen veszedelemben forgunk. A jelentkezésemet elfogadták, és én megbeszéltem a vállalkozást Berkeley őrmesterrel, aki mindnyájunknál jobban ismerte az ottani terepet, és megmutatta, milyen úton csúszhatok keresztül a lázadók sorai közt. Aznap este 10 órakor indultam. 1000 ember élete függött tőlem, de én csak egyetlen egyre gondoltam, mikor éjszaka átvetettem magam a falon. Az utam egy kiszáradt vízmosásban vezetett. Azt reméltük, hogy a lázadók őrszemei nem vesznek észre benne, de az első kanyarban 6 lázadóba ütköztem. Ott kuporogtak a sötétben, és rám vártak. Leütöttek, egy szempillantás alatt megkötözték kezemet, lábamat, de nem is a fejemet sebezték meg, hanem a szívemet, mert amikor magamhoz tértem, és figyeltem, hogy mit beszélnek, annyit tudtam kivenni a szavaikból, hogy a bajtársam, az, aki az útvonalamat megrajzolta, elárult, egy indiai őrmester segítségével az ellenség kezére juttatott. De minek ennyit beszélni róla? Most. Már maguk is tudják, mi mindenre volt képes James Berkeley. Neil tábornok másnap felmentette Purtejét, de a visszavonuló lázadók magukkal hurcoltak engem, évekig nem is láttam európai arcot. Megkínoztak. Megpróbáltam megszökni, de elfogtak és megint megkínoztak. Láthatják, mi maradt belőlem. Néhányan Nepálba akartak menekülni, magukkal vittek Darjeelingon túlra, a hegyekbe. A hegyi törzsek megölték a lázadókat. Az ő rabszolgájuk lettem. Megszöktem tőlük, de nem mehettem dél felé, északra kényszerültem.
Afgánok közé jutottam. Velük vándoroltam egy évig, aztán végre visszajutottam a Pandzsábba. Bennszülöttek közt éltem, abból tartottam fenn magam, hogy a fogságban ellesett szemfényvesztő mutatványokkal szórakoztattam őket. Mit segíthetett volna rajtam a nyomorékon, ha hazamegyek Angliába, ha megkeresem a régi bajtársaimat? Még a bosszúvágy se vitt rá. Jobb, ha Nancy meg a pajtásaim azt hiszik, hogy egyenes gerincel haltam meg, mint hogy ilyen görbén, majom módjára vánszorogva lássanak viszont. Azt hitték, hogy meghaltam, és én is azt akartam, hogy azt higgyék. Hallottam, hogy Berkeley feleségül vette Nancyt, és hogy gyorsan haladt az ezredben a ranglétrán, de még erre sem szólaltam meg. De ha megöregszik az ember, hazavágyik. Évek óta Anglia zöld mezőiről és sövényeiről álmodom. Rászántam magam, hogy még egyszer megnézem. Mielőtt meghalok, összeszedegettem annyi pénzt, amennyi az utazáshoz kellett, és idejöttem a katonák közé. Ismerem a szokásaikat, el tudom szórakoztatni őket, meg is élek valahogy belőle. Nagyon érdekes történet, mondta Sherlock Holmes. Hallottam, hogyan találkozott Mrs. Barclayjel, hogyan ismerték fel egymást. Gondolom, követte. Őket az ablakon benézve észrevette, hogy a férj és a feleség vitatkoznak. Tudta, hogy az asszony az ezredes szemére lobbantja, hogy mit tett magával. Nem tudott parancsolni a haragjának, átvágott a gyepen, rájuk tört. Igen, uram, és amikor az ember meglátott engem, úgy nézett rám, ahogy embert még nem láttam nézni, és felbukott, beverte a fejét a kandallórácsba. De már halott volt, amikor összeesett. Olyan tisztán láttam az arcán a haláljegyét, ahogy a kandalló fölött az írást. Meglátott engem, és a félelem úgy járta át a szívét, mint a golyó. És aztán. Nancy elájult, én kikaptam a kezéből a kulcsot, ki akartam nyitni az ajtót, segítségért akartam szaladni. De aztán azt gondoltam, hogy legjobb, ha elmegyek, mert még majd engem gyanúsítanak. És ha elfognak, megtudják a titkomat. Nagy sietségemben zsebre vágtam a kulcsot. Amikor Teddit kergettem, elejtettem a botomat. Teddy felszaladt a függönyre, és mihelyt visszaimádkoztam a dobozába, menekültem, amilyen gyorsan csak tudtam. Ki az a Teddy? Kérdezte Holmes. Az emberünk előrehajolt, és a sarokban levő láda oldalát megnyitotta. A ládából egy gyönyörű vöröses-barna állatka bújt elő, karcsú és hajlékony. A lába, mint a hermeliné, az orra hosszú és vékony, a szeme piros, a legszebb állatszem, amit valaha láttam. Mongúz. Kiáltottam. Igen, annak is mondják, meg Isneumonnak is mondta a mi emberünk. Mi csak kígyófogónak hívjuk. Teddy csodálatos ügyesen fog kobrákat. Van is egy kobrám, ki van szedve a méregfoga, és Teddy minden este megfogja a kantinban, a katonák gyönyörűségére. Akar még valamit, uram? Ha Mrs. Berkeley bajba kerül, magához kell fordulnunk. Ha bajba kerül, számíthatnak rám. De ha nem, nem feltétlenül szükséges botrányt kavarni. Bármilyen ocsmányságot követett is el a néhai ezredes. Elégtételül szolgálhat magának. Hogy 30 éven keresztül sokszor gyötörte Barclayité gonosz cselekedete miatt a lelkifurdalás. Ott megy Murphy őrnagy az utca túlsó oldalán. Viszontlátásra, Wood. Meg akarom tudni, mi történt tegnap óta. Az őrnagy még a sarokig sem jutott el, már is utolértük. Hallotta Holmes, hogy ez a sok hűhó mind semmiért volt. Mondta. Hogy? Most. Volt vége a halott szemlének. A boncsolás bebizonyította, hogy a halált szélhűdés okozta. A végén kiderült, hogy ez az ügy a lehető legegyszerűbb. Semmiség, mondta Holmes mosolyogva. Jöjjön, Watson, azt hiszem, hogy Aldershotban nincs már szükség ránk. Egy dolgot szeretnék tudni, mondtam, ahogy az állomás felé ballagtunk. Ha az ezredes neve James volt, Vaude pedig Henry, miért emlegetett az asszony valami Dávidet? Bizony, Watson. Ha én olyan kitűnő következtető volnék, amilyennek maga rajzol engem, ebből az. Egy szóból kibogozhattam volna az egész történetet. Szemrehányás volt. Szemrehányás? Igen. A bibliai Dávid néha letért a jó útról, és egyszer valami olyasfélét csinált, mint James Berkeley őrmester. Nem emlékszik Uriás és Betszabé történetére?
A bibliai ismereteim egy kissé fogyatékosak, de Sámuel első vagy második könyvében elolvashatja.